Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Vannak témák, amiket sokan elkerülnek, mert hogy nagyon könnyű ezekben a témákban konfliktusokba keveredni. Egész egyszerűen azért, mert mondjuk vesszük a mai témánkat, ami az üzlet és az IT együttműködése, akkor hát ez biztos, hogy az ilyen témák top listájának a felső harmadába fog szerepelni mindig. Nagyon könnyű a beszélgetésben oda jutni, hogy hát milyen hibákat követnek el az üzleti vezetők és szakértők, de valószínűleg ugyanebben a beszélgetésben előjön rögtön az is, hogy az IT-sok milyen hibákat követnek el, és akkor így az adás végére körülbelül mindenki megharagszik mindenkire. Azért szerencsére vannak opciók, mondjuk ha nem random emberekkel beszélgetünk, hanem sok-sok projekten edződött szakemberekkel beszélgetünk, akkor talán nem fenyeget olyan nagyon ez a veszély. Úgyhogy hát ha valakivel, akkor a mai vendégünkkel biztosan belemerek vágni ebbe a témába is. Üdvözöljük a stúdióban Gazdag Ferencet Ferit, a Magyarországi Vezető Informatikusok Szövetségének alelnökét. Köszöntöm én is a hallgatókat, köszönöm a meghívást, és hogy én válaszolhatok ilyen kényes témákra valami ötletekkel, és a tapasztalataimból valami megoldás kezdeménnyel. Köszi, hogy eljöttél. Feri, ha hallgattál bennünket bármikor korábban, akkor azt hiszem, hogy nem újdonság, hogy Zolinak jó pár sztoria van a számítástechnikusok, de akár az IT vezetők Nagy kapcsán. kedvencem, igen. Különösen olyan sztorik is elő szoktak kerülni, hogy őket hogyan alázzák le a mindent is jobban tudó cégtulajdonosok bizonyos helyeken. Bocsánat, a táplálékláncban ez úgy jön, hogy először a jogász, aztán a gazdasági szakember, aztán a HR-es. Igen, a gazdaságit is akartam mondani, de hogy így viszonylag hosszú sora van ezeknek a szereplőknek azokon a helyeken, ahol ez előfordulhat. Kezdjük talán azzal, hogy neked mi közöd ehhez a témához, hogy neked volt-e IT szakemberként, vezetőként akár ilyen élményed, és akkor hogyan kezeled ezeket a helyzeteket? Hogyan lehet elmozdulni egy ilyen aszimmetrikus viszonyból egy partneri kapcsolat felé? Hát nekem a pályám kezdete ez a műegyetem volt, tehát ott azért az ember saját szőrűekkel van összezárva, tehát a villamosmérnök az... Így ott az üzleti vezető is mérnök. Ott az üzleti, sőt villamosmérnök volt a tanszékvezető is, tehát ott egy picikét ez egy keltető búraként működött. Hát utána én a gyógyszeripar területén tettem egy nagyon hosszú kirándulást, tehát hogy ott én volt orvosokkal, biológusokkal, vegyészekkel voltam elsősorban körbevéve, és ez így nagyon az informatika hajnalán volt, tehát ott nem ennyire éreztem ezt kritikusnak, mert hogy mi voltunk azok, akik bármit meg tudtunk csinálni. Ott egy csomószor én voltam a mágus, tehát aki az odajöttek és kértek, mert hogy nekik viszont időre kellett minden egy nagyon kifeszített üzleti terv szerint. Amikor meg a kereskedelemből a logisztikában nyergeltem át, ugyanúgy gyógyszeriparban, kereskedelem és logisztikáról a gyártásban nyergeltem át, akkor viszont a fő terület, aki szembenézett velem, az szintén mérnök volt. Automatizálás elsősorban, és ez úgy rossz is kimondani is, de hát több mint 15 éve azért már olyan jellegű konfliktusok kezdődtek, ami az IT-OT, ami már nem üzlet és informatika, tehát ez azért informatika belső konfliktusának tekinthető, csak hát ők is üzletnek voltak tekintve. A hallgatók kedvéért az OT-t talán mondjuk ki hosszabban is. Nem az IT-t még a podcastunk nevéből csak megtanulták már. Ez nem az old-timer, ez az Operation Technology, tehát az OT alatt értjük azokat az ipari meg folyamatirányító automatizási rendszereket, amelyeket nem hívhatunk IT-nek, az én vélemény szerint pedig azok. Tehát, erről is beszélgethetnénk, de kanyarodjunk vissza a konfliktusokhoz. Most ott tartok, hogy annyit értettem meg, hogy soha nem is volt ilyen konfliktusod, mert nem néztél szembe az üzlettel. Ez nyilván nem így van. És így mondhatnánk, hogy így könnyű.
Nem, Akkor cseréljünk vendéget. Nem erről beszéltünk. Nem, ez csak az első 10 éven volt egyébként, tehát a 20 éves pályafutás nagy része még hátra van, vagy több mint 20 évesé hátra van. Tehát, hogy ott nem voltak jellemzően ilyenek, gazdasági igazgató vezérhelyettes alá voltunk jellemzően berendelve, volt, amikor közvetlen vezérigazgató alá az ötleteket azért el kellett adni, de ez tényleg az a fölfutó állapot volt, ahol az informatikusra ebben a közegben egyébként fölfele néztek, tehát hogy aránylag keveset volt valódi konfliktusunk, vagy konfliktusom, mert hát egy cél, egy irány, oké, a pénzért mindig meg kellett harcolni, de ott nem az volt a kunst, hogy az üzlet vagy az IT, hanem ott az üzlet mindig mellettünk át, mert ő akar tőlünk valamit, amiért minket küldött ki a lövészárokba. De hát az lehet, hogy személyiségből fakadom, viszont örömmel mentünk, tehát hogy verekedni azért nagyon jól lehetett. És én azt kell, hogy mondjam, hogy alapvetően olyan időszakban voltam ezekben a cégekben, ahol nagyon fölfele mentünk, nagyon sok pénz volt, tehát a valódi megszorítások nem igazán léteztek, nagyon kevés ilyen jellegű konfliktus volt. Aztán gyógyszeripar után jött az államigazgatás, állami válti szféra, és akkor egy csomó ilyen jellegű probléma előjött. Ott nem csak az üzlettel néztünk szembe, hanem ott már megrendelő is volt, és lehetőleg vagy államtitkár, vagy miniszter, vagy minisztérium, vagy valami hasonló, és itt a Zoli által említett sorrend azért csak bejött, tehát először a jogászok jöttek szembe, az igazságügyi minisztérium, aki egy csomó mindenünkre közölték, hogy jaj, ez jogszabály ellenes. Ezek mind modellkori technikák voltak, még ma is. Csak egy kiegészítem, hogy a felhőről beszélünk. Igen, a felhőről beszélünk, és az automatizálás és az önkiszolgálás bizonyos közbeszerzési jogszabály paragrafusoknak akkoriban kifejezetten ellenérzés szült, hogy egy ilyen önkiszolgáló módot bármilyen informatikusnak, aki az ő berkükben dolgozik, mi átadjunk, és ebből azért voltak komoly konfliktusok. Hát és utána meg elszabadult a pokol, tehát amikor már fogyott a büdzsé, fogyott a terület, jöttek az árnyékinformatikai elképzelések, és ott már az utolsó mondjuk 5-6 évenben már nagyon keményen ment az üzlettel való vitatkozás, az árnyékinformatikák, az árnyék digitális szerzetekkel való egyet nem értés jellege. Itt nem láttam osztódni itt a jogászgazdasági szakértő, tehát hogy majdnem mindentől független. Hát itt leginkább a kereskedő és marketing jellegű területekkel voltak nagyon-nagyon kemény összefeszüléseim. És hogy kezelted? Hát mondanám itt egy nem túl politikailag korrekt módon egy majdnem szomszédos nagyhatalomnak a nevét nem kiejtve, tehát először ütünk, utána kérdezünk. Nem jellemzően volt egy kemény véleményem, folyamatosan azt mondtam, hogy szakmailag ez, ha te azt akarod, annak ez a következménye. Ha meg te meg akarod kívül csináltatni rajtam kívül, akkor meg itt fogom elvágni a madzagot. Vita esetén meg gyere, megyünk a vezérhez. Nagyon, nagyon érdekes, hogy több ízben mozogtunk mi együtt, különböző folyosókon és megbeszéléseken, és egyet biztosan mondhatok, hogy a szakmai álláspont az mindig is szakmai álláspont volt. De hogy nagyjából 2016, ez kérdés lesz, csak én ilyen bonyolultan fogalmazom a kérdéseimet is, hogy nagyjából 2016 óta észrevetted-e azt a típusú változást, hogy jönnek különböző emberek, különböző nem IT-s területekről, kinevezik magukat üzletnek, és egyébként nem szeretnének foglalkozni az IT-val, miközben arra alapoznak. És hogy megjelente nálad az a tendencia, amikor a Gantt diagramot átrajzolják, hogy szebb legyen. Ja, bármilyen dokumentum átírás megjelent egyébként nálam. Tehát ez a 2016 óta azért 2016 előtt is, tehát én 2003-ban léptem ki a versenypiaci működésre, addig az egyetemen voltam, tehát én onnantól már láttam azt a réteget, aki nem akar az IT-vel foglalkozni egyáltalán. Tehát neki azt, hogy ez működjön. És ott elég jól sikerült elmagyaráztatni a környezetemnek, hogy mondja meg, mit szeretne, ne a hogyant. És körülbelül abban az időszakban, amit te is mondtál, ugye 16 környékétől a hogyan is megérkezett mellé. A hogyan és a milyen ütemezésben. És ezekből voltak a konfliktusok, hogy nem, ő célt tűzzön ki. Célt meg eszközt, és én megmondom a harmadikat, tehát a mikort és a hogyant. Nagyon érdekes, hogy nekem azból is volt konfliktusom, hogy én nem mondtam meg az üzletnek, hogy neki mi a célja.
Nekem abból volt, hogy én megmondtam. De ezen a pontján a beszélgetésnek, ahogy éreztem, ez egy aknamező, én most ezt szeretném érzékeltetni. Tehát, hogy nagyon gyakran a következő 10 perc továbbra is arról szól, hogy hú, és akkor mi történt, és nekem is az volt, hogy, és tulajdonképpen szörnyűködünk, de semmi más nem teszünk. Na, ez itt a Digit Podcast, ezt Zoli tudja a legmélyebben mondani, de nem hagyom neki. A mélyére ásunk a dolgoknak. Na jó, mégis. Amit így közbevetőleg jeleznék, tehát hogy egyfelől azok a hallgatók, akik nem nézők jelenleg, azoknak fontos információ, hogy mellettem a vendégünk piros felsőben ül, ami szerintem összhangban van abszolút az ő személyiségének az értékeivel. Az a kérdésem, hogy a szörnyűködésen túl tudjunk menni, hogy értem, hogy a konfliktusok megjelentek, amikor meg akarta mondani az üzleti terület a hogyant az IT-nak, aki egyébként ért a mérnöki részéhez, meg abból is megjelent a konfliktus, amikor még a célt sem akarta megmondani, nem hogy a hogyant, hanem csak az volt a feladat, hogy őt hagyják békén, de minden legyen jó. Miért alakulnak ki ezek a véleménykülönbségek a szerepekről? Miért lehet az, hogy ő mást gondol a saját szerepéről, mint üzleti vezető, mint amit te gondolsz mondjuk az ő szerepéről, és fordítva? És egyébként, bocs, de ugye az elmúlt 20 évben változhattak ezek az okok, hogy nem tudom, 20 éve még a tudatlanság volt, most meg már a nem törődömség, vagy bármiért. Hát itt a tanulási görbét idézném mindenki lelki szemei elé, tehát itt most megmutatni nem fogjuk tudni. Tehát a tanulási görbében, ha egy 20 évvel ezelőttről beszélgetünk, nagyon új volt az informatika, a számítástechnika. Tehát, hogy tényleg ott még megvolt az, hogy ja, ezt csak ő tudja, nekem ez messze van. És az egy évtized alatt eljutottunk arra a pontra, hogy hát de már a gyerek is mobilt nyomkod otthon, én is mobilt nyomkodok, már webshopba vásárolok, már akkor ezt csinálok, azt csinálok, jaj, akkor én értek a digitális világhoz, hiszen ezt láttam, azt láttam. Bejött az összes közösségi média, bejöttek az ingyenes digitális szolgáltatások, és ez hosszú évek... A privát felhő, ja nem az. Van olyan is ingyenesen, de ott mindig te vagy a termék, ezt nagyon pontos tudni. De pont ezeket, amiket mi poénként visszalövünk egy csomó ilyennél, ezek azok, amelyek jelző nincsenek benne az üzlet fejében, de hiszen ő már digitális benszülöttnek tekinti magát, vagy egy picit bevándorlónak, és innentől kezdve bejön arra a területre, amiről ő azt hiszi már, hogy tudja, hogy már érti, és mindent meg tud mondani, de valójában nincs a mélyén, tehát nincs elég belátása. A csillag és kivétel van egyébként olyan, tehát, hogy beszéltem olyannal, aki viszont tényleg a mélyére ment, ő viszont nagyon gyorsan rájött arra, hogy nem tudja. Igen, és akkor a tanulási görben. Most már tudom, hogy mennyi mindent nem tudok. Pontosan, de ővel rosszabb volt néha dolgozni, mert ő kérdezett. Mert benne volt a vágy, hogy tudni akarja. Ez egy borzasztó projektindulást okozott, mert hogy el kellett magyarázni, viszont nagyon-nagyon megérte beletenni az időt, mert hogy utána viszont nem volt akadás, és nem volt magyarázkodás, hiszen tényleg tudtunk egymás mellett haladni, és nem egymással szemben. Nagyon nehéz egyébként ezt a megfelelő embert az üzletben úgy megtalálni, hogy egy kicsit szenzitív, érzékenyé tudjuk tenni. Mindenki azt gondolja, hogy ha már meg tudja nyomni a telefonján az applikációt, akkor ő informatikus. És ezt a szemléletet, ez borzasztó nehéz egy picit így vizuálisan, mert mindig beszélünk egy filmről, akkor Ford versus Ferrari. Tehát, hogy attól még, hogy van egy autógyárad, és egyébként úgy hívnak, hogy Harry Ford a második, és szponzorálsz egy versenycsapatot, még nem leszel jó pilóta. Tehát az, amikor elviszi egy körre Shelby, és akkor a végén ott zokog, egy kicsit ez a szitu, hogy miért feltételezzük, hogy az IT-hoz azért ért, mert meg tudja nyomni a gombot. Tehát azért itt én odaadnék bármelyik felsővezetőnek egy tűzfalat, amit konfiguráljon be, és ne úgy konfiguráljon be, mint ahogy mi, aki ért hozzá. És mondjuk én ebből a szempontból nem tűzfal konfigurátor vagyok, de hogy legalább van fogalmunk arról, hogy mihez nyúljunk. Miért kérdőjelezzük meg mindig azt a részét az IT-nak, hogy azért csinálja, mert kiszolgálja az üzletet, ha érti, hogy mit csinál az üzlet? Ez egy fontos mondat volt. Erről mit gondolsz? Ugyanígy, tehát ez a Laci fölvezetésére visszautalva, számolatlan informatikai vezetői
óra eltelt különböző rendezvényeken, beszélgetésekkel, hogy ki menjen át a másik területére. Tehát, hogy ez 20 éve ez egy nagyon kemény határvonal volt. Ő ezt csinálja, én ezt csinálom. Ő nem volt kitéve annyira a digitális világnak, tehát, hogy én se voltam megszorítva. Ma viszont nem ez van. És hát mondjuk úgy, hogy fele-fele volt az arány, én arra az oldalra soroltam magamat, aki azt mondta, hogy az IT menjen át az üzleti területre, tehát hogy nekünk kell megérteni, hogy ők mit csinálnak. Ez az üzleti elemző szerepkörnek a hozzánk való csatolását jelenti. Tehát, hogy mi értjük meg azt, hogy ők mit csinálnak, illetve a vállalatok nagy részének ma már azért digitális az alapja. Az üzleti folyamatok digitálisan vannak leképezve. Azt az absztrakciós szintet, hogy képzeld le az üzletet, és ebből mit csinálsz, ezt már gyakorlatilag ez az üzletág érti. Tehát, hogy bizonyos helyeken látok digitális üzleti területeket megjelenni, akik próbálják ezt a hézagot betölteni valahogy egy picikét, hogy van nyers IT, van nyers üzlet, és van valaki közöttük, aki mind a kettő. Vagy egyik sem egyébként. 2009-ben csináltam egy tanulmányt arról, hogy lehetne pont ezt a részt, hogy ez a kinek a területe, és ne fájjon annyira ez a terület. És ott is az volt, hogy valahol ezt az üzlet versus IT, egyébként folyamatos változás és változáskezelés, az jelen pillanatban szervezetfejlesztőkre van bízva. Tehát a szervezetfejlesztő próbálja meg összerakni magát a szervezetet, ha van valamilyen változás, és ebben a változásban a végeredmény, hogy a csapat akkor nagyon jól tudjon együtt dolgozni. De fizikailag a szervezetfejlesztőnek, és itt most egy picit megpróbálom finoman behozni ezt a HR vonalat, hogy a HR-re bízzuk azt, hogy legyen jogosultságon. Ugye IT. Tehát a kilépő-belépő embernek jogosultságokat adunk a HR-rel, akinek fogalma sincs arról, hogy működik az IT, és nem is hajlandó elfogadni, hogy kéne hozzáérteni. Mert hogy egyébként, hát minek szóljak, ha kilépett, majd megcsináljátok. De az, hogy egy hétig még turkálni tud a rendszer adataiban, az számára nem jelentős. Nem jelentős kockázat. Tehát 2009 elkezdtük ezt a dolgot csinálni, hogy lehetne folyamat alapon megközelíteni, hogy a folyamat legyen a közös nyelv, és persze ebben a változásokat nézzük meg. És akkor itt beszéltünk, a Laci elkezdte mondani, hogy a Feri pirosban van, én meg kékben vagyok, de hogy ehhez ugye nyilván tartozik, ha már szervezetfejlesztés, akkor Sailing Hangár disk modell, ezen belül ott vannak különböző lehetőségek, hogy Edward Bono 6 kalap elve, ki hogy alkalmazza. De ezek a színek nagyon fontosak tudnak lenni egy szervezetben, ugyanúgy az IT-hoz kapcsolva is. És mit gondoltok arról, hogy ebben a helyzetben hogy lenne a jövőben létjogosultsága, nem most, a jövőben hogy lenne létjogosultsága ennek a szervezeti felépítésnek. Tehát mi kell az IT mellé még? Tehát nem a nyers IT, nem a programozó, nem a szerverüzemeltető, hanem az IT főnök, mert itt van ez a stand-up, hogy hívjuk a C szintű IT vezetőt. Cisó, misó, lisó. És hogy lehet ő C szintű, hogyha kvázi másik C-nek van alárendelve, igen. Tehát azért ez hozzáteendő. Igen, ez marha érdekes egyébként. Szerintem Magyarországon különösen idegen ez a sok hárombetűs megközelítés, nem ez a cégkultúra van nálunk, mint Amerikában. De ha már cégkultúra, szerintem itt nagyon nagy különbség alakult közelmúlt 20 évben a nagy vállalat, főleg a multinacionális vállalat, meg a KKV szektor között a környékünkön, szerintem nem csak Magyarországon, az egész régióban azt gondolom, mert a multi az azért folyamatosan tanul, és egyre képzettebb, vagy egyre aktuálisabban és mélyebben képzettebb felső vezetőket tudnak beszerezni ezek a cégek. Tehát mondjuk 20 éve még a nálunk lévő múltén, vagy akár 15 éve is, tök természetesen megvoltak ezek a típusú konfliktusok, gyakori, szinte tipikus konfliktusok voltak. Ugyanakkor 15 év eltelt, szerintem mára a legtöbb multinacionális vállalatban sokkal érzékenyebbek a vezetők erre a típusú különbségre, és sokkal jobban elvárja a vezérigazgató a saját csapatától, hogy kedves IT és üzlet, tessék okosan beszélgetni egymással, és tessék mélyen, és nem erőből beszélgetni egymással. Nyilván vannak kivételek, én a számokkal nem tudom alátámasztani, vagy nem kutattam ezt, de az a benyomásom, hogy ma nem ez a tipikus, hogy gyakorlatilag álló háborút alakítanak ki a vezetők egymás között.
az a ritkább. Szerintem a KKV szektorban én semmilyen különbséget nem látok, szerintem ott pontosan ugyanúgy megy most is, mint 15 évvel ezelőtt. Ez a része az életnek. Visszakanyarodva, ha már a C betűket behozta Zoli, hogy ugye most Feri ül itt velünk, de hogy Feri mögött egyébként, vagy alatt, vagy fölött, vagy nem tudom, van egy vezető informatikusokat tömörítő szervezet, a VISZ, ahol azért elég sok hozzád hasonló tapasztalattal, meg munka karrierúttal rendelkező ember ül. Tehát arra is nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy vajon ők egyáltalán ezt a kérdést fontosnak tartják-e, ti milyen gyakran szoktatok eszmét cserélni, vagy egymástól tanulni ez ügyben, és próbálnak-e javítani ezen? Fontos ez nekik, hogy ne legyen ez a konfliktus, vagy úgy vannak vele, hogy ez mindig is lesz, és akkor majd túléljük valahogy, meg úgyis azért fizetnek, hogy elbírjam. Konfliktus nélkül nem megyünk előre, tehát hogy azért az kell mindig a haladáshoz. Visszaugorva én is előről kezdve a választ, tehát hogy a hazai multikat kevésbé látom és ismerem, amennyit hallok róluk, hogy addig, amíg az első szintű digitális vezető, most hívjuk így az üzletaffinis informatikai vezetőket, amíg ők egy másik C-szintű vezetőnek vannak alárendelve, tehát nem a vezérnek közvetlenül, addig óhatatlanul lesz egy ilyen viszony. Tehát, hogy a többiek azok másodrangú vezetőként tekintenek rá, mert hogy ő nem vezérhelyettes, vagy nem, bárhogy hívjuk a szerzetben, hanem ő mondjuk egy igazgató. Tehát eleve lefele néznek a hierarchián, mert hogy nincs benne a vezetői testületben, nincs meghívva, csak akkor, ha valami témája van, és akkor kegyesen behívják. Tehát ez a helyzet óhatatlanul kódol egy csomó ilyen lehetőséget, amiből vagy okosan kibújik, vagy beleáll, tehát vagy beletörődik, tehát azért mind a három változat működőképes lehet, egyik se jó, egyik se rossz. Ez a cégkultúra adja meg, hogy mit kell csinálni. Tehát mondjuk egy ilyen fegyveresebb testület, vagy egy parancsuralmi testületi cégkultúránál, és ezt most nem elítélően mondom, hanem tényleg vannak ilyen funkciók, ott nem lehet beleállni. Tehát ott értette az utasítást, és csinálja. Tehát, hogy dolgoztam én is kicsit közelebb a belügyminisztériumhoz, meg kell, hogy mondjam, egyébként messze jobban lehetett dolgozni velük, mint egy csomó multis kollégával, mert tényleg parancsra működtek. Oké, lehetett jelezni, ha valami neked nem tetszik, és ha meg tudtad indokolni, akkor változott a parancs. De addig az volt. Tehát, és borzasztó hatékony volt, tehát ez nekem nagyon tetszett, mert tudtunk haladni akár egy nagyon kritikus időnyomás mellett is. És erről a visszan belül jellemzően ez a 2 napos konferenciák első napjának estején, úgy este 9 és másnap reggel 2 között szoktunk ilyenekről beszélgetni, akkor oldottabb a hangulat. És akkor nem alszatok ilyenkor? Nem, hát ilyenkor folyamatosan arról beszélnek, hogy lehet megoldásokat találni. Ez így, ez tényes, különböző megoldásokat keresünk. Egyre kreatívabb megoldás. Egyre kreatívabbak, igen. Én azért éjféltájban szoktam búcsúzni, tehát akkor én ott hagyom a többieket, hogy a többire már nem akarok másnap emlékezni. És itt azért szoktunk ilyenekre, és tényleg mindegyik megoldás működőképes az adott cégkultúrában. Itt az a nagyon nagy feladat, hogy a cégkultúrához illeszkedő magatartás kell az első informatikai, az első számú informatikusnak megtalálnia, hogy az a cégvezetés, az a környezet mit teszik meg. Máshogy működik egy gyógyszergyárban, ahol igazából villamosgépész és gyógyszermérnökök állnak, vagy gyógyszerészek, vagy vegyészmérnökök állnak veled szemben. Más az érvrendszer, más a racionalitás, más, hogyha rendőrökkel dolgozol, tehát volt rendőrökkel, államigazgatás, közigazgatás, rendvédelmi végzettségekkel, és teljesen más, amikor egy ilyen akármilyen, valamilyen szintű pénzügyi, vagy még olyan egyetem, vagy főiskola, vagy még az se szintű üzleti képviselő áll veled szemben, aki 3 hónapra lát előre, erről szól a bónusza, és baromi nem érdekli a 4. hónap. Ilyenekkel nagyon-nagyon nehéz ésszel bármit is csinálni, mert annyira rövid távú, hogy nem tudsz neki érvrendszert adni a saját mérnöki elgondolásomon belül. Igen, ez egy nagyon érdekes probléma, hogy hol van az a szint, amit még támogatni lehet. De hogy én is voltam víztag. Emlékszem azokra az okfejtésekre, amiket éjfélig lefolytattunk. De ott azért nagyon sok olyan
érdekes meglátás volt, aminek pont az volt az előnye, hogy egy másik cég kultúrának a működésébe engedett bepillantani. Ami azért nagyon jó, mert egy bizonyos értelemben, hogyha egy projektet vezetek egy kevésbé, hogy mondjam, elfogadó helyen, akkor nagyon jó tudni, hogy ki az a stakeholder, akinek a parancsára szükségem van. Ahhoz, hogy végig tudjon menni. És hát ugye én pedig az építőiparban éltem meg, vagy 3 nagy céget. Ott is, ez így pontos. De hogy ott azért volt olyan projektünk, amit csak úgy lehetett megvalósítani, hogy a vezérigazgató az egy ilyen külön utasításban adta ki kvázi parancsuralmi rendszer szintjén, hogy már pedig az meg lesz valósítva. Hogyha most nem tudom, hogy benne hagyjuk, vagy kivágjuk, de hogy a szerverterem megszületését úgy tudtuk sikeresen eladni, hogy fizikailag a szerverterem az egy kis szoba, 2 darab split klímával, és annyira túlterhelve, hogy már az épület gondnoka jelezte, hogy le fog szakadni a födém. A födém leszakadással nem lett volna semmi probléma, csak a vezérigazgató alatti vagy fölötti szoba volt, tehát a vezérigazgató az íróasztalánál oda esett volna le a szerver. És akkor az egyik kollégánk, barátunk, nem akarok neveket mondani, és így nehéz a sztorit úgy elmesélni, elment sétálni a vezérigazgató úrral, mert ismerték egymást, mert osztálytársak voltak, és mert a Chelsea éppen aktuálisan vesztett. És a következő telefon az a vezérigazgatótól érkezett, és hogyha szolidan és finoman szeretném ezt visszaadni nektek, meg kifütyüljük, hogy mi fog a fejemre szakadni, kollega? És mondtam, hogy a szerverterem. Akkor vegyen kabátot, és nézzünk egy helyet. És így született meg a szerverterem. Tehát azt gondolom, hogy van bizonyos értékesítési képesség, amiben nem látják át, hogy miért fontosak ezek az IT beruházások. Abban milyen tapasztalataitok vannak, hogy akkor, amikor egy stakeholdert megpróbáltatok megkeresni, akkor milyen patronokat, milyen szálakat pengettetek meg? Ezt a személyes érintettséget, ezt okvetlenül, tehát ezt szinte mindegyikben meg kell találni, mert máshogy nem működik. Én életem első nagy projektje, az egy e-mail archiváló bevezetése volt 2006-7 környékén, ami nem volt betervezve, vagy volt büdzsére, beterveztem, és az a büdzsé sor folyamatosan fogyott, mert mindig abból vontak el, mert nem értették, hogy mi ez. És egyszer, az agregátor. Ez mint az agregátor, igen. És egyszer valamiért, persze személyes helpdesket kell biztosítani a gazdasági vezérhelyettesnek, és éppen nála voltam, és franciául nem nagyon tudok, de azért lejött róla, hogy neki nagyon nem tetszik, amit lát a kijelző, meg mit a gép csinál. És akkor kérdeztem, hogy akkor megoldottam a feladatot, és kérdeztem, erre most mi a probléma. És éppen mutatta, hogy hát megint megtelt a postafiók, és megint kell az egyikből az archívumba átérzni, hogy nem lehet. És ott bedobtam a nagy ötletet, hogy de hát egy e-mail archiválót szeretnénk bevezetni, 1,5 hónap alatt megvan, és soha többet nem kell ezzel foglalkozni. Délutánra megvolt a büdzsé, de úgy, hogy körbe telefonált, és megszerezte, szó szerint parancsuram, mert elvette a büdzsét a többiektől, minden területről, és közölte, hogy most viszont kéri 1,5 hónap múlva. Annyira elő volt készítve, hogy 1 hónapból élesbe álltunk egyébként, és tökéletes lelkes volt utána, és onnantól kezdve, amikor megvolt ez a belépési pont, onnantól sokkal kevésbé kellett elmagyaráznom dolgokat, mert azt mondta, hogy ha te mondod, úgy van. Pont. Nagyon fontos ez a bizalmi szál. Említetted a vállalati kultúrát, Feri, és ez velem mindig is nagyon rezonál, hozzám nagyon közel áll. Én ezt oktattam is egyébként egyetemen egy pár fél éven keresztül hobbiból gyakorlatilag. És a vállalati kultúrában ugye nagyon nem mindegy, hogy most milyen típusú alapszervezeti működés van, amire rakódnak a kulturális, informális rétegek, tehát a formális szerkezet és az informális kultúra az így együtt szokott meghatározó lenni. És ugye ott kezdődik a dolog, hogy vannak a funkcionális szervezetek, emiatt azelőtt, hogy vállalati kultúrát tudnék tanítani, az első 2-3 óra az mindig a strukturális dolgoknak az átvétele, hogy értsék, mert nem látnak még ezek a diákok vállalatot. Az adásunknak, hallgató diákoknak mondanám, hogy államvizsga kérdésről beszél a Laci, érdemes meghallgatni. Hát azt hagyján, de akárhova elmennek dolgozni, az első dolog, hogy mi az, hogy főnök, mi az, hogy igazgatóság. Na, tehát, hogy funkcionális szervezetben ugye az van, hogy mindenkinek van egy főnöke, ez az egyszerűbb dolog, de hogy
minden témának, meg funkciónak van egy főnöke, egy vezetője. Ez szerint tagolódik a szervezet. És akkor mondjuk a legegyszerűbb esetben, mert az előbb érintettük, van egy üzletági vezető, van egy informatikai vezető, meg van egy gazdasági vezető, és akkor elméletileg ők beszélgetnek, ők egyeztetnek, és akkor annak az eredője, a hármójuk véleményének az eredője fog történni. Most a kultúra ott jön be, hogy ha nincs meg a kultúrája az egyeztetésnek, akkor valójában nem történik semmi az én tapasztalatom szerint, mert nem, tehát hogy ahhoz, hogy történjen valami, akkor valamibe egyet kéne érteni. De az egyet nem értés kultúrájában ez nem működik, tehát hogy ott ha a hármójuk főnöke nem jön oda és mondja azt az utasításba, hogy erre, akkor nem történik semmi, egy egész évben el tudnak vitatkozni azon, hogy mi történjen, de nem történik. Na most, hogy lehet ebből a egyszerű funkcionális berendezkedésből elmozdulni? Láttatok-e már jó példát? Én bevallom őszintén, hogy startupoknál láttam már jó példát, de hogy az ugye méretben, létszámban nem akkora, tehát hogy nem merném összehasonlítani, hogy az egyik jobb, vagy miért működik jobban. De hogy nagyobb szervezeteknél is azért a világban zajlanak ilyen kísérletek, hogy új típusú működést, meg új típusú berendezkedést adni a szervezetnek, ugye ilyen például a Holacracy, vagy ilyen például a Team of Teams logika, ami nem funkcionális alapon, és főleg nem csak ilyen egyvonalú lineáris hierarchia alapon működik. Nektek van-e bármi tapasztalatotok ilyen téren, vagy hallomásból máshonnan? Hát én igazából azt mondanám, hogy nagyon szépek az új elvek, meg minden, de lehet, hogyha a régeket betartanánk, akkor hasonló sikereket érnénk el. Tehát azok a vállalati SMS-ekben leírt funkciók, kinek mi a feladata, ki miért felel, ki után jön. Ha ezeket betartjuk, és azért nagyon nagy szervezeteknél ezeket jól beszokták tartatni, létre multik nagyon előre járnak ebben, ott azért ezek azért működőképesek. Tehát, hogy én láttam olyatól, szépen jött az aláírási sorrend, szépen jött a finomodás, ki harcolt meg a büdzséért, kinek van pénze, ki rendel meg, kitől kötelező, rengeteg kötöttséggel, tehát nem azt mondom, hogy ez egy nagyon rugalmas módszer volt, viszont ugyanúgy, hogy az informatikai kiszolgálás, amikor az ITIL-t behozták, hát az ITIL sok minden, csak nem arról szól, hogy a leggyorsabb megoldást megkapjad. Az ITIL az arról szól, hogy átlagban jól működik, és átlagban nem kicsit kiszámítható, meg visszakövethető. A ajánlás a legjobb praktikák közül. A legjobb gyakorlatok, igen. Így magyarul, ezt utalva az előző podcaston is elhangzottakra. Ezt most megküzdöttem ezzel a szóval, hogy legyen magyar. Tehát a legjobb gyakorlatok, tehát amikor egy vállalati folyamat, és Zolit említette a beszélgetés kezdetben a vállalati folyamatokat, ha a vállalati folyamatban a vállalati döntést hozatalt egy algoritmus szerint, egy folyamatábra szerint képzeljük el, abban nagyon szépen elhelyezhetők azok a tételek, és akkor nem kell a funkcionális szervezetek vezetőinek egymástól való hierarchikus viszonyát sem figyelembe venni, mert lehet, hogy az IT vezető főnöke a gazdasági vezető, de a gazdasági vezetőnek nincs döntése abban a kérdésben, hogy hogyan csinálják meg, milyen szervert, milyen tárolót, milyen hálózatot, milyen alkalmazásokat vegyenek. Ő azt mondhatja meg, hogy ennyiből. És tehát ha minden vezető az önmagára szabott feltételeket tartja, akkor ez működik. Tehát itt a kicsikét rigolyásabb, szigorúbb munkakultúrájú szervezetek, ezek mondjuk nem a hazai KKV-k, a nagyvállalatok és a multik, tehát sokkal inkább az állami gazgatás hasonlít még ehhez legjobban, a fegyveres erőket kivéve, azok ezt egészen, hogy mondjam, meg tudják csinálni. Le van írva, kormányhatározat, kormányrendelet, ilyen utasítás, olyan utasítás, és ha van az eszköze a betartatásnak, az nagyon fontos, hogy kell lenni eszköze, és erre az első ember ügyel, akkor ez egy működőképes modell, és nem kell újat kitalálni. Nem azt mondom, hogy a leggyorsabb. Az új modellek nekem a végrehajtásnál jelentenek nagyon-nagyon sokat, amikor azt mondom, hogy jó, ezt kell csinálni, ennyi ember kell hozzá, ennyi erőforrás, nem az, hogy már délutántonként, szabadidőben, esténként valamit levelez, nem, akkor oda beül. És akkor ő ott van, és az ő véleménye szent, és nem kérdőjelezzük meg. Ez nagyon emlékeztet engem egyébként az Andrisékkal folytatott, Zsoltal meg Andrissal folytatott beszélgetésre pár adással ezelőtt, amikor is ezek a PET projektek bejöttek, mert ugye az államigazgatásban általában ilyen nagyon kevés van, de egy normális vállalatban azért elő kerül, hogy vannak erős szakértők, vezetők, akik úgymond
kiharcolják maguknak, vagy akár meg is engedhetik maguknak, sőt néha a package része egyébként, hogy bizonyos dolgokat ők megcsinálhatnak, mert azt ők nagyon szeretnék, egy új szolgáltatást, vagy egy új terméket, vagy egy új ITIL bevezetést, teljesen mindegy, kinek mi a happy-je, vagy nünükéje, vagy szíve vágya. És ezeknél a pet projekteknél szokott leggyakrabban előfordulni az, hogy már rég le kellett volna állítani. Na most azért, tehát, hogy egy megfelelően működő, ilyen új típusú módon működő szervezetben ezek megállnak, mert senkinek nincs ennyire nagy mozgástere vagy szabadsága, hogyha teams logika, akkor ott teljesen egyértelmű, hogy elfogy az erőforrás a szervezetnek, a pet projektre, nem jönnek a számok, máshol rettentő nagy pénz hever. Ugye ott volt ilyen példa, hogy egyik napról vagy egyik hétről a másikra megálltak valamivel, elkezdtek csinálni valami újat, és egy $1 millió üzletág lett belőle jövőre. Emlékszel? Persze, hogy emlékszem, mert hogy ugye pont ezekről beszélünk, hogy lehet egy ilyen típusú működést ilyen laboratóriummá, szervezetfejlesztő laboratóriummá tenni. Tehát az egyik oldalon van egy ilyen vállalati kényszer a fejlődésre és az innovációra, de hogy alapjában véve ennek nem lehet tudni. Tehát mikor jön be a Concord effekt? Amikor már csak presztízsből is végig kell csinálnom a PET projektet, hiszen mindegyikünk életében volt már ilyen, hogy és ugyanaz a parancs érkezett, hogy és be kell fejezni, mindegy, mibe kerül. És amikor hozzáteszik, hogy ugye érti Zoltán, akkor nem szoktam megkérdőjelezni, hogy ez most az. Tehát végigcsináljuk. De amivel szembesültem, és nem tudom, hogy ti szembesültetek-e, és ezt megint kérdésként szeretném megfogalmazni, hogy a projekt előtt nem tudjuk, hogy mi a célja. Tehát elindul valami, de úgy összességében úgy nincs hozzáadott értéke. Tehát nem tudja senki elmondani az üzleti vezetők közül, hogy miért. Mert egy iktatási rendszer, jó iktatási rendszer, pont. E-mail archiváló rendszer, e-mail archivál nevében benne van, tehát onnan könnyű kitalálni. De amikor a PET projekt nevet megkapjuk, de nincs igazán célja, de a bónuszában benne van, ezekkel milyen tapasztalataitok vannak, mint szervezetfejlesztés? Szörnyűek. Tehát ezek a legrosszabbak. Tehát ez az üzleti informatika együttműködésnek egyik rákfenéje, hogy a műszaki terület az azért racionális. Valamit le van írva, formális nyelvekből tanultuk ott egy páran, akkor annak azt kell jelentenie, és csak egy dolgot jelenthet. Hogyha ezt nem kapja meg az a terület, akkor elbizonytalanodik. És akkor mondjuk hétfőtől szerdáig csinál egy értelmezést, szerdától péntekig egy másikat, következő héten meg megfordul. Tehát, hogy az üzletnek az üzlet által közölt célnak, aznak egyértelműnek kell lenni, és meg kell lennie. Enélkül nem szabadna elindulni. Nekem az a saját elképzelésében mindig benne van, hogy értem, azt mondjátok meg, hogy mit szeretnétek csinálni. Honnan, hova menjünk, mennyi idő alatt. Ezt lehet ütemezni, beszéltünk vízesésről, agilitásról, akármiről, csak mindig lássam azt, hogy mi az, ami vár rám. És mi az, amit nekem csinálni, vagy csináltatnom kell. És nekem ezek az ilyen a nagyon nagy vállalati logikában ezek a kiemeltebb, ilyen kedvencebb projekteknek tekinthető valamik, ezek megálltak volna. Mindig. Mert hogy minden 2-3 hónapban volt egy büdzsé, egy költségfölülvizsgálat, és mindig megkapta a továbbmenetelt. Tehát, hogy ő önmagában már régen megállt volna, hiszen elfogy az erőforrás, a vállalatvezetés tolta bele a pénzt. Innentől kezdve, ha a vezér arra akar úszni, akkor úszunk. Pont. Fizet érte? Megyünk. Ez teljesen rendben van, és akkor most a másik kérdést is föltenni. Értelme nem volt, tehát ez egy másik dolog. Hát ugye, ha már honvédség, akkor a nem válasz is válasz. Tehát, hogy én inkább azt szeretném akkor a másik irányból megkérdezni, hogy nagyon sok olyan helyzetben is találtuk magunkat, ahol fizikailag az IT megkapta a felhatalmazást, és az, amit művelt, az nem volt szakmai. És a szakmaiságát nem tudta senki leellenőrizni. Melyik szakmaiságát? Mondok egy példát. Itt most valahogy megpróbálom, hogy van a Lotus mint autó, meg a Notes mint jegyzettömb, és ahhoz tartozó fejlesztői gárda. Nagyon kevés szakemberrel van már jelen a magyar piacon. És hogy IT biztonság oldaláról merült föl egy gyanú, amit utána beigazoltunk, és fizikailag az IT vezető volt az, aki kötötte az ebet a karóhoz, és semmilyen körülmények között nem szeretett volna a rendszerekben upgrade-et, váltást, dinamikusabb működést. És most ezzel nem bántva az ő teritoriumát, mert most így valamelyik nap valamelyik Duma színházban hallottam, hogy
a komfortzónát, hogy jön egyszer egy coach, és hagyjuk el a komfortzónát, ez olyan, mint hogyha berendezném életem lakását, és utána közölnék, hogy menjek ki belőle. Tehát végül is én ezt kezdem érteni, de hogy erről mit gondoltok? Hogy ugye beszéltünk idáig arról, de most én egy picit az üzletet is meg akarom védeni, hogy tudjuk az IT-sok oldalát kontrollálni. Bocsánat, én mint a legkevésbé IT-s a szobában, én erre hadd reagáljak, tehát hogy az biztos, hogy ebben a szituációban több volt, mint amit el lehet mesélni, tehát az sosem elég egy vezetői egyeztetésen arra nézve, hogy most akkor csinálunk valamit, nem csinálunk, hogy nem akarom. Tehát az, hogy ő nem akarja megbolygatni, az biztos, hogy nem érv egy vezetői megbeszélésen, hangsúlyozom. Valószínűleg ott más érvek elhangzottak. Nekem olyan tapasztalatom van, ami erre rezonál, hogy sok évvel ezelőtt bankszektorban volt egy viszonylag nagy projekt, tehát hogy körülbelül 1 évnyi munkát kell elképzelni mögé. DCC-nek hívják, hiszen ez nagyon gyakori, hogy bankszektorban nem mondjuk ki, hogy mi a projekt, csak egy rövidítéssel hivatkozunk rá, mert úgy sokkal titokzatosabb. Az ÖMT Zoli hangja sokkal mélyebb. Mert ez a Digit Podcast. Mert ezt is kivágjuk. A projektnek a lényege az volt, hogy bankkártya terminálokon lehessen a bank az adott ország, a terminál országának a devizanemétől eltérő devizanemen feltüntetni az összeget, hogy mondjuk egy turista ne forintba, hanem euróba lássa az összeget például, és akkor így komfortosabb neki, hogy tudja, hogy mennyit fizet, mert azt ismeri, azt az összeg denominátor. Nyilván ennek van anyagi vonzata, tehát a bank ezen keres, mert ott egy árfolyam módosítás történik, ez egy szolgáltatás. Igen ám, de hogy az, hogy egy döntés megszületik, hogy akkor most ezt csináljuk, az nagyon nem mindegy, hogy mennyire jártuk körbe, hogy mit is csinálunk. Mert hogy magas szinten lehet definiálni ezt, hogy azt kell tudjuk, hogy megjelenítjük a másik devizanemben az összeget, és ezzel majd mi ki van számolva, hogy mennyit fogunk tudni keresni, és akkor a beruházás az megtérül. De könyörgöm, menet közben késő kitalálni a részleteket, ahhoz, hogy tudjuk, hogy mit csinálunk, ahhoz kellő mélységbe definiálni kell az igényt. Ez még nem egy igény, hogy meg tudom jeleníteni. Sok-sok egyéb részletet ki kellett volna dolgozni. És ez a projekt, ez egy eklatáns példája volt az adott intézményben annak, hogy kell elhúzni egy egyébként tök jó üzleti megtérüléssel bíró projektet, és hogy lehet lerontani rossz menedzsmenttel, rossz céges működéssel a projektnek a jövedelmezőségét. Mert az ötlet tök jó, a feladat egyébként máshol már rég meg volt csinálva, más ország, másban, nem? Tehát, hogy baromi jól is lehetett volna járni, de nem jártunk olyan jól. Igazad van, tökre egyetértek. De én most egy picit pont az üzletet szeretném megvédeni azzal, hogy honnan tudja, hogy jó az IT főnöke. Tehát ezt a kérdést tudjuk-e feszegetni? Ez szervezetkezelés. Ha az első ember azt mondja, hogy jó az IT főnöke, akkor az IT főnök jó. Pont. Tehát, hogy lehet ilyeneket... Messziről nézve igazad van, közelebbről nézve meg kell álljunk, mert olyan régóta szakmázunk már, és még mindig nem ismerjük Ferit az embert, ráadásul a hallgatók ezt el is várják, hogy egy kicsit engedjünk nekik pihenni ezekben a kemény gondolatokban. Várjuk őket bármelyik viszrendezvényünkön. Hát adta volna magát, hogy tollaslabdáról beszéljünk, csak hogy rólad mindenki tudja, hogy tollaslabda az életed másik fele, tehát hogy ezt így nem szeretném N+1 egyszer meghallgatni, én sem, de hogy lehet, hogy a hallgatók sem, azt nem tudhatom. Adnál magát, hogy beszélgessünk a nyelvről, mert hogy ugye Feri az egyike azoknak, akikkel a Kazincik a versenyszférában nevű gerilla hadsereget alapítottuk, és próbálunk minél több magyar szót, kifejezést találni és használatba gyömöszölni itt Magyarországon az idegen szavak helyett, de ezt is sokszor és sok helyen elmondtuk, és tulajdonképpen már el is mondtam. Ezért inkább a könyvekre esett a választásom, főleg azért, hogy ehhez valószínűleg Zoli is fog tudni egyenlő módon kapcsolódni. Nem tud tollasozni, hát ez milyen felháborító. Nézzük meg. Szerintem a könyvekhez kevésbé tudok kapcsolódni, mint a tollaslabdához, nincsen vele semmi baj. Jól van, na, ez övön aluli volt, én tudom. Semmi baj. Egy. De figyelj, hogy lehet vitorláson tollasozni? Na jó, ez megint egy másik podcast. Hát ez a Sailing Hangár vezetőképző egyik programjának egy külön kérdése, hogy ez egy feladat. Akkor azért van a logóban tollaslabdaja, nincs. Nem, az ütő van, nem izé van. Mi ez a... Az a labda. A labda szoknyája. Ott van a hajóban, látom. Szóval szakértőinket milyen könyveket olvastatok gyerekként? Mostanában olvastok-e? Milyen szerepet tölt be?
Hát figyelj, ez alapvetően sanyarú gyermekkorom volt, tehát, hogy édesapám filozófia, francia szakon végezte az eltét, jelenleg biztonságpolitikával professzor emeritusként foglalkozik oktatóként, nagyon régóta. Édesanyám pedagógia, szociológia szakon, és tanított nagyon sokat főiskolán. Hát mondjuk úgy, hogy ilyen irányú könyvek voltak otthon. De abból viszont én tényleg elolvastam mindent, tehát, hogy én olvasni szerettem alapvetően, és majdnem mindegy, hogy mi volt ott. Jó, hát válogatva voltak, de szerintem én hamarabb olvastam az 5 világvallás teljes leírását, mint bármit egyébként a természettudományok történelméből. És utána, amikor ez elkezdődött, ez a digitális bekattanás, ez úgy 11 éves koromban volt, akkor ez melyik eszközhöz köthető, csak mert itt már beszélgetünk, ez az első számítógép. 386-os volt az én első gépem. 286-os, Zoli? Commodore. Commodore, oké, bocsánat, volt egy Commodore plusz 4-em előtte, ott még ez kevés volt, még Basicben meg gépikódba programozgattam, és akkor a 386-os világban, a PC-s világban volt, amikor ez kicsikét úgy lelkesebb lett, és akkor ott átértem tényleg a programozási nyelvek kézikönyvének olvasására, de hát egy rendes mérnök emberként az a nem 3, hanem 4 betűs RTFM rövidítés, az egy teljesen közkeletű volt már akkor is. Tehát, hogy először mindig ki kellett próbálni, és az ember akkor olvasta a könyvet, meg a segítséget, amikor már semmi nem működött, és újra kellett kezdenie. Jó. Ezzel a szakkönyveket le is tudtuk szerintem. Az nem az emberről, hanem a szakemberről szól, bocs. Milyen egyéb könyveket olvasol, ami egyébként nem kell a munkádhoz, vagy nem. Ja, fantasy, skifites fantazit jellemzően, tehát hogy az Asimov összes ide-oda, Clark összes nagyjából, az kicsit ritkábban, tehát azt nem olvasom el évente. Ha már villamosmérnök, AC Clark. Igen, de DC vagyok, az egy másik, annak jobb az átvitele. Inkább Asimov és robotika. És elnézést kérek mindenkitől. Ébresztő. Asimov és robotika az, aminek most azért már vannak egyéb mondásai, tehát a klasszikusokban egy csomó, de az Ürdőszelben is azért vannak olyan tételek, amik úgy bejönnek, tehát hogy idefel az autóból például valamikor Gödöllő előtt a Zarathustra szimfónia nyitó tétele szólalt meg, és ebből az ember óhatatlan az Ürdőszelnek a nyitó jelenete jut eszébe, amit nagyon szépen megfilmesítettek. És a fantázia másik ilyen, tehát a Tolkien-féle alapklasszikusok. Végül is az Odüsszeia is fantazi, a korabeli fantazik közül. Kicsit nehéz olvasni, de egyébként igen, az is. A görög irodalom nem kötött le, tehát abból is olvastam eleget, de az nekem nagyon nem jött be. Érdekes. Nekem az is részben bejött, különösen a római, ilyen Róma alapításkori legendák, azt végigolvastam. A legendákat én is, de a klasszikus irodalmat mindenféle verslábakba szedve, az... Jó, oké. A dráma. Egyébként még a drámákat, a görög drámákat én nagyon szerettem, de főleg színpadon. Mondjuk akik ismernek, azok tudják, hogy iszonyú könyvfaló voltam gyerekkoromban, tehát hogy ilyen rejtő kb. Összes volt egy polcnyi, vagy több is. Karl Mayból volt egy polcnyi, de egyébként szép irodalmak is voltak, meg a Woodhouse, ha még valakinek mond valami, szóval ezeket átlagban akár 2-3-szor is elolvastam. Aztán nyilván a kötelezőkön meg túlestem, de például Mixátot is nagyon szerettem, és a mai napig vannak ilyen szerzők, akikhez így szórakozásból, vagy így feltöltődésből vissza tudok nyúlni, tehát hogy ma is egy Mixátot, vagy egy Szerbantalt, hogy tök jó érzés olvasni, hogy akkor tényleg teljesen kikapcsol az agyam, teljesen föl tudok töltődni, de amúgy érdekes Asimovot például én is felfedeztem pár éve, és akkor abból is elolvastam a komplet. Sokat magyaráz, én ezen nőttem föl, tehát hogy Galaktika, Asimov, Clark, tehát hogy ezek voltak az ilyen tudományos alapok, tehát hogy az tudományos is, fantasztikum is, fantázia is. Ha már AC, akkor Doylt is elég sokat olvastam. Ezek mellett egyébként meg csak magazinok, a Képmás, meg a Szívújság jár nálunk, azt fizettem elő, és akkor azt úgy, ha van időm, akkor azért végigolvasom. Hát nálunk az összes napilap megjelent otthon, az összes heti lappal, én azokat mind elolvastam, mert az is olvastam. Hát gyerekként valóban. Még volt időnk ilyenek. Igen. Meg a gyerekként még jók voltak a napilapok. Na Zolit hagyjuk szóhoz jutni, mert mosolyog szegény, és pislog. Teljesen csak a hallgatóknak mondom, a nézők látják. A nézők látják, hogy meg vagyok itten döbbenve, hogy a két úr mennyire kiváló ilyen lexikális tudással rendelkezve sorolt föl a mai napi kvíz kérdésünk, hogy hány könyvet soroltak föl összesen. Na, megkaptuk. Ugye? Ez már nem tudok hozzátenni, mert igen.
De hogy neked tényleg mondtad, hogy inkább a vitorlázás meg a tollaslabda Nem, az olvasásban? A tollaslabda az... Hol az múlt el az természetesen. érdeklődés? Az olvasásban? A diszlexiával. De hogy... az egy erős hátráltató tényezője a dolognak. Úgy nem könnyű. Tehát én könnyebben olvasok úgy, ha felolvasnak. És ezt kihasználtam az egyetemen is, amikor az izguló kolléganők izgultsági állapotukban elmondták, hogy mi a tétel, és én azt megjegyeztem, és akkor így bementem. Közben ilyeneket mondtak. Közben is. Ez ritka kincs egyébként, mert az emberek legtöbbjének nem olyan jó a hallás utáni memóriája, neked meg akkor az pazar. Hát ez családi örökség, hála jó Istennek, tehát hogy ez a része. De ha most komolyan szeretnék válaszolni a komolytalan kérdésre, hogy mennyire élvezem az olvasást, akkor azt tudom mondani, hogy ami engem leköt, az a műszaki dolgok és az építészet. Tehát nem robotika, meg nem fantasy, meg nem tudom én, történelmi dolgokat olvasok. Ami nekem egyben van, az az építészetben a történelem. Tehát például a nagy kedvencem, de ezt kiegészítéssel szeretném hozzátenni, hogy nekünk 50 éve van egy építész stúdiónk. Így édesapám kezdte, bátyám folytatta. És ami most legújabban megjelent könyv, és rendkívül érdekes, ez a Balatoni Építészet című könyvecske. Most ez a legutolsó mű, amit olvasgatok. Természetesen az összes ilyen doktorira készülünk földrajzzal és mindennel együtt, vagy amellett. Ami meg szintén érdekes, mint téma, kevésbé fantazi, de műszaki, Csernobil. Csernobil és az összes azzal kapcsolatos bármi. Én azt gondolom, hogy az egyetlen olyan könyv, amit 1 óra alatt életemben végigolvastam, az egy Csernobil című könyv. Nem tudom, ki volt a szerzője, nem is érdekel, tudom, hol van a polcon. Ja. Egyébként abból készült egy 4 részes minisorozat, és az az HBO. Zseniális. Igen. Azt én mondjuk nem könyvben olvastam, de láttam. Jelzem kis promónak az HBO Maxnak, hogy azért vagyok előfizetőjük, mert az a sorozat még van. Jó, akkor a kemény részeként a hallgatóknak üzenem, hogy Zolinak a gumitalpú vízhatlan tollaslabda mellett az építészeti könyvek lehetnek a jó ajándék karácsonyra. Most pedig tovább lendülnék ezen, és visszatérnék erre az üzlet, meg IT felosztásra, ami egy tökönkényes felosztás néha, mert hogy van, ahol például nincs is IT vezető egy KKV-nál, csak üzlet, akinek valamit döntenie kell IT-ban is, meg valamit szerveznie kell. A főnök mindig ért az IT-hez, ezt ne felejtsük el. Igen, de van, hogy más nem is ért hozzá rajta kívül. De még ő ért a legjobban. Ahogy ő ért hozzá, úgy nem ért hozzá más. Na most képzeljük el ezt a tipikus helyzetet, hogy van mondjuk egy közép- vagy nagy vállalatnál mind üzleti vagy üzletági vezető is, meg mind informatikai vagy technológiai vezető is, mert gyakran ezt CTO-nak is hívják, hogyha olyan a szervezet. Na most azért az elég ritka, hogy a maguk területén mind a ketten egyforma tapasztalattal, egyforma hozzáértéssel és rátermettséggel bírnak. Szerintem az a leggyakoribb, hogy valamelyikük egy picit jobban ért a saját szakmájához. Sőt, az is előfordulhat, hogy a másik szakmájához és a másik területhez is jobban ért. Mert mondjuk olyan, mint a Feri, hogy ő IT vezetőként már sok éve úgy dolgozik, hogy szereti megérteni, amit az üzlet csinál. Vagy mint a Ferinek az a bizonyos üzleti projekt partnere a másik terület vezetője személyében, aki úgy indít projektet, hogy addig kérdezem, hogy nem érti, hogy mi a műszaki tartalom. Tehát az ilyen vezetők, hogyha szembe kerülnek egy náluk kisebb tapasztalattal bíró, vagy a másik területhez kevésbé értő vezetővel, akkor kialakul ez az aszimetria. És szerintetek mi az egészséges egy ilyen szituációban, hogyha ezt elfogadjuk, és akkor mondjuk az 50-50%-os munkavégzés helyett valójában akár 70-30-ig eltolódik az arány, hogy sokkal többet ért és valósít meg a célokból az egyik vezető a közös mesdjén, mint a másik, mert ő nem tud igazából a másik területéhez hozzászólni, míg az egyik meg hozzá tud az övéhez. Hagyjuk-e ezt egy kicsit így eltolódni, amikor ez van, vagy pedig arra kell törekedni, hogy föl kell húzni a másik felet legalább arra a szintre, amin a jobban értő és tapasztaltabb fél van, és 1 év után, 2 év után a 50-50, és minden nap azért dolgozunk. Ma várnak, hogy kibújik belőlem a szövegelemző mérnök, tehát, hogy a két azonos szinten lévő vezető, mint üzlet és informatika, az szerintem nem probléma, hogy a saját területükhöz más mértékben értenek. Ez a kiválasztási feltételnél, ha valami elromlott, ha nem állt rendelkezésre olyan ember, ez van, tanulja meg. Ebből nem lesz konfliktus.
konfliktus abból van, amikor a másik területéhez értek jobban, vagy legalább annyira, vagy jobban, mint ő a sajátjához, mert akkor fogok beledumálni. Akkor rosszul akkor talán még értelmesebben dumálok bele, mert gyakran akkor is beledumálok. Hogyha nem értek hozzá. Igen, tehát ez nehezebb vissza, de azzal, hogy én beledumálok a másik területébe, és még ráadásul igazam is van, hát ezen rosszabbat nem lehet csinálni egy konkrét projektben. példával tudok operálni, tehát amikor megvesszük a vállalatirányítási rendszert, és nem veszünk tárgyi eszközmodult 17 tagvállalatra, és a főkönyvelővel megdumálom, hogy lehet levezetni, hogy hívják okon, akasztófán. Tehát nem értem, hogy bizonyos helyzetekben miért gondoljuk azt, hogyha az IT azt mondja, hogy már pedig szükség van egy modulra, akkor miért nem lehet elfogadni azt a véleményt, javaslatot, bátorítást, kérdezve, hogy most akkor mit csináljunk egy gyengébbel. Tehát javaslatként fogalmaztam meg, hogy biztosan úgy gondolod, hogy tárgyi eszközmodul nélkül ennyi vállalat jól fog tudni működni, mert itt többen jelezték számodra. De nem, mert ő a fejébe vette. Oké, rendben van, de ettől még a cég életét működtetni kell. És ebben a szerepben nekem választanom kellett egy nem önkéntes ilyen híróként, hanem fizikailag kint fogják elverni a újonnan bevezetett mindig az IT-vezető. Egyébként IT projektet. Mert minden szoftver, amiben benne van a szoftver, az kizárólag IT projekt lehet. Ez részben jó egyébként, de nem így kell kezelni. Tehát nem Köszönöm így kéne szépen. kezelni. És akkor eddig még nem elhangzott fogalmat hoznék be, ez a kockázat, és a kockázat dokumentációja. Nekem ilyen helyzetekben egy csomószor sikerült az, tehát hogy vagy az általam szakmailag nem támogatott utasításoknál, vagy értem főnök? Kérem, írásban, utasításként. Meg fogom csinálni. És ezek után, tehát, hogy nagyon nagy cégeknél, nagyon nagy vezetők, az egyik így visszakérdezte, hogy ez tényleg ennyire komoly? Mondom, igen, mert itt kvázi egy csomó presztízsel, értékkel, meg mindennel játszunk. Én ezt akkor csinálom meg, ha megkapom tőled aláírva. És ezzel törlődött az igény. Vagy legalább elindult a beszélgetés, aminek már régen el kellett. Ez egy apróság volt. A másik az nagyobb volt, ott egyszerűen vissza kellett tükrözni azt, hogy értem, amit mondasz, a projektben ez az a variáció, ilyen előnyökkel, ilyen kockázatokkal jár. Kérlek, mérleged, és akkor kilépek ebből a körből, akitől kapom, mert akkor az üzleti vezető mellé behozok más döntéshozót, és én azért az eddigi ellenzők listáját bővíteném egy baráttal, tehát az én tapasztalatomban a belső ellenőrzés az, akivel mindig nagyon jó a tapasztalatom volt, és nagyon jó viszont sikerült kialakítani. Akár sok cég múlva is visszahívtak, és visszaszóltak, hogy magyarázzak már meg bizonyos dolgokat, mert 5-6 év után jönnek elő azok, amiket mondtam, és egy csomószor jól esik ez a visszacsatolás, hogy figyelj, és itt találtam még kockázatteremzés, ezt magyarázd el? Ja igen, én írtam, és hát igazad lett. De akkor éppen született egy másik vezetői döntés, üzleti vezetői döntés, mert lehet, hogy nem kell az a modul a megfelelő változtatási rendszerben, de akkor ő vállalja ezt a felelősséget, írja le, és mondja el, hogy miért nem kell, és hogy fogja megoldani az ennek a hiányából fakadó munkát. Mert lehet, hogy ő azt mondja, hogy figyelj, kerül nekem 100 buznyákba ez a valami, 35 buznyákkal én ezt meg tudom oldani kézi munkával, akkor 5 éven belül ez nekem még jó. Na most a tollaslabda kérdést így csak azért, mert hogy Laci piszkálta a Ceiling Hangár logót, tehát tanítok vezetőket, akkor most kicsit segítek Lacinak, hogy nem ezt kérdezte. Nem, majdnem meg is válaszoltam, hogy mit kérdeztem. Nem azonos szinten lévők. Az a helyzet, hogy szerintem most értünk el oda, hogy Feri válaszolt a te kérdésedre, igen, ami arra vonatkozott, hogy akkor mi van akkor, vagy egyáltalán hogy veszi észre az üzlet, hogy nem jó az IT vezetője. Igen. Hát az outputon veszi észre. Tehát mondjuk jön egy projektterv, hogy akkor így csinálom meg az IT projektet, és így látod, hogy hát mondjuk te 3-szor ennyi információt vártál volna, és akkor visszakérdezel, hogy hol van ez, és az mi, és a kockázat, az hol van kiszámolt. Tehát, hogy konkrétan az outputon tudod visszakövetelni igen, rajta. ha te, mint üzleti vezető vagy azon a szinten, hogy ezt meg tud ítélni. Nem mindig tudod megítélni, és nagyon nehéz az, hogy azokat az információkat, azokat teljesen hitelesen tudják oda tenni eléd. És adott döntési ponton tök hiteles információ alapján döntesz igennel. Tehát egy picit én ezt szofisztikálni szerettem volna, de nem akarom kinyitni a különadásunknak a topikját, mert én szerintem ez önmagában
egy ilyen kérdés, de az, hogy az együttműködés versus a működés, ha már itt a robotikát emlegettétek, akkor a legtöbb robotjáték az úgy működik, hogy együttműködéssel indít, és utána a megelőző reakcióra ad egy választ. Tehát én azt gondolom, amit a Laci föltett kérdésként, hogy én azt látom, hogy úgy lehet együttműködni, hogyha együttműködésre törekszik az ember hosszú távon. Alapjában véve én lusta ember vagyok, szeretem, hogyha dolgoznak, de hogy azt, amit csinálnak, azt meg szeretem kontrollálni. Mert alapjában véve a vezető, az én véleményem szerint kontrollálni kell, hogy tudjon, nem pedig megvalósítani. Ebben nem valaki helyett szeretnék vezetőt játszani, hanem a saját vezetésem alatt álló szervezetet szeretném irányítani, abban a hierarchiában, ahogy azt kialakítottam, azokkal a feladatokkal, feladatkörökkel, funkcionális tevékenységekkel, jóváhagyási mátrixokkal, kockázati figyelembevételi besorolásokkal, olyan típusú rendszereken, amihez szintén meg tudom mondani, hogy milyen típusú rendszert üzemeltetünk. De ez csak egy nézőpont, mit gondolsz róla? Én megelőző csapás hívő vagyok ilyen szempontból, tehát ezzel mindegyet értek, és teljesen jó. Én annyival szoktam előre rohanni az üzleti vezető helyett, de a saját fejemmel gondolkozva, hogy azzal, amit ő kér, azzal rám mennyivel nagyobb teher fog csapódni. Tehát, hogyha én elmegyek, mint itt vezető a cég első emberéhez, hogy figyelj, kéne nekem még némi pénz meg forrás, mert hogy kétlábasítani kéne a levelező szervert, mert ez egy kritikus működési pont a cég életében, a levelező meg a file-szerver. Kéne valami támogató szerződés, mert itt hárman azért brutál kevesek vagyunk, hogy szabadsággal, gyerekkel, családdal terhelve ezeket 24 órában fönn tudjuk tartani. Erre az volt a válasz, hogy nem oldjátok meg, eddig is működött. Beütött egy rak, és le lettem tolva, hogy reggel 3-kor nem vettem fel a céges telefont, pénteken. Utána hétvége volt. Na most egy üzleti kritikus levelező rendszer, ami ott tényleg kritikus volt, az áll ennyi időt, akkor most kinek volt igaza? Igazából senkinek, mert vesztett mindenki. Itt vesztett mindenki, tehát hogy én vesztettem azt, hogy nem tudok üzemeltetni. Én hiába mondtam azt, hogy ilyen időszakra nem. Én leadtam, hogy nekem ez kell, mert különben nem lehetett. Van egy csomó olyan hiba, és hát informatikusként az embernek az informatikáról borzasztó sötét a véleménye van, mert vezetőként csak a hibákkal találkozol. Jól működő rendszer sohasem látsz. Tehát olyan nincsen. Mit is szoktam mondani? Isten hozott az adásban, mit is szól? Vizet. Tehát, hogy azt nem lehet látni, mindig a rosszat látom, és ez a hosszú listában, hogy erre kell ügyelni, ilyen valószínűséggel, ilyen hatással. Ha az üzleti vezetés, a pénzforrás azt mondja, hogy jó, ezt a szolgáltatást én nem kérem ilyen szinten, mert én ezt tükröztem vissza neki, hogy nekem ezt jelenti, amit ő mondott, akkor ilyen valószínűséggel, de brutális hatással ez várható. És akkor bekövetkezett, akkor az úgy, ez egy KKV nagyvállalat határán egyensúlyozó cég volt éppen, és ment át ebből a KKV világból a nagyvállalatba, és még nagyon-nagyon ellenállt itt a folyamat, meg a szerepkör alapú döntéseken. Tehát, hogy ott nekem abszolút ez jött vissza, hogy ott én azt mondtam, hogy jó, egydáig engednek, nincs feladatköröm tovább, nincs felhatalmazásom tovább, akkor nem megyek. Megállok, dokumentálom, hogy itt megállítottak, és pont, és megyünk tovább. Mi pedig bezárjuk a kaput mára, mert hogy ennyi fért bele a mai adásba. Lett volna még kérdés, ezt azt hiszem, hogy a hallgatók fejébe is így bele tudom képzelni, hogy tudnának még mit kérdezni, de ennyi idő állt rendelkezésünkre, és ahogy a rajzfilmek végén szokták mondani, ez van, srácok. Köszönöm szépen, Feri, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt voltál.